Nagyon fontosnak tartom, hogy megfelelő mennyiségű folyadékbevitel is legyen, nem csak a garat tisztítás és öblítése miatt, hanem azért is, mert emésztőnedv akkor termelődik elegendő mennyiségben, hogyha elegendő folyadékot viszünk be. Naponta 7 liternyi emésztőnedvet választ ki a gyomorbéltraktus, aminek egy jó része természetesen a vastagbélben és a vékonybélben visszaszívódik, de hogyha nem iszunk eleget, akkor nem jó az emésztésünk, és az emésztésnek is nagyon nagy szerepe van most az immunrendszer jó működéséhez, hiszen egyrészt a gyomorban a sósav nagyon sok baktériumot, vírust, gombát és mikroorganizmust semlegesít és lebont, tönkretesz. Másrészt lejjebb az alsóbb bélszakaszokban is, például az epének, az epesavaknak is van egy dezinficiáló, tehát fertőtlenítő hatása, és hogyha nem termelődik megfelelő mennyiségben emésztőnedv, akkor ezek a fertőtlenítő funkciók sem tudnak ebben az időszakban a számunkra megfelelő módon vagy mértékben végbe menni. Hát Lacikám, te azt hiszem, hogy elég részletesen elmondtad a szerotonin-dopamin termelődést és a bél és agy összefüggését neurohumorálisan. Talán annyival egészíteném még ki, hogy ebben az időszakban a bélrendszer az immunrendszernek is nagyon fontos része, és hogyha nem csak a bevitt ételek felszívódásával és a vitaminok kellő mértékben szervezetbe jutásával tudjuk az immunrendszerünket befolyásolni, hanem a legtöbb nyirokképlet az a bélfalban vagy a bélrendszer környékén találhatók, a pályárplakok, különféle nyirokcsomók, nyirokelemek, amelyeknek az a feladata, hogy kiszűrjenek egy rakás kórokozót, és az immunrendszert kellő aktivitásban és ébren létben tartsák ahhoz, hogy idegen anyagokat ne engedjenek be a szervezetbe. Na most, hogyha az emésztőrendszer rosszul működik, akkor ez az egész nyirokrendszer is túlterhelődik, illetve egy csomó olyan toxin kerül be a szervezetbe, ezeket endotoxinoknak hívjuk, amelyek például a baktériumok szétesése során keletkeznek, amelyek citokinek, gyulladásos faktorok termeltetését produkálják. Itt gondolsz, főleg a gram-negatívokra gondolsz itt főleg. Igen, azokra, így van, azokra is, de az a lényeg, hogy nem tud egy csomó endotoxin kiürülni, illetve lebomlani, és ez beindít egy rakás citokin és más gyulladásos faktor keletkezését, ami nem csak az immunrendszer aktivitását rontja, és akár helyszínen, tehát a bélben krónikus gyulladásos folyamatok kialakulását hozhatja létre, hanem távoli gyulladásoknak, akár izületi problémáknak, bőrtüneteknek, vagy bőrproblémáknak a létrejöttét is segíti. De akár az asztmához, az allergiás folyamatok létrejöttéhez is hozzájárul. Ezért nagyon fontos, hogy amikor valakinek krónikus gyulladásos betegsége van, vagy legyengült immunrendszere van, bőrproblémái vannak, izületi gyulladása van, visszatérő fertőződésekre hajlamos, akkor az emésztőrendszerét akár amennyire csak lehetséges tehermentesítse, az emésztőnedv termelést stimulálja, beleértve a máj és epe működését is serkentse, különböző keserű gyógynövényekkel, epesavakkal. Az epesavak az endotoxinoknak a lebontását is segítik, és különböző baktériumok, vírusok, lipoprotein komponenseinek a szétoszlatását, azaz ezeknek a kórokozóknak az inaktívvá tételét is elősegítik. Tehát nagyon-nagyon nagy szerepe van most ebben a vírusfertőzéses vagy legyengült immunrendszerű időszakban az emésztőrendszer karbantartásának. És persze a stressz, ami rontja az emésztést, az ilyen módon is rontja az immunrendszer, tehát nem csak immunsejtek termelődését csökkenti, hanem még az emésztőrendszer működésének a romlásán keresztül is tovább fokozza az immunrendszer aktivitásának az eltolódását. Ezen kívül az epesavak nagyon jelentősek abban is, hogy különböző gombák, vírusok és baktériumok lipoprotein rétegét bontják, és azoknak az
hatáson kívül helyezésében, tehát a megölésében, elpusztításában segítenek, illetve a baktériumokból felszabaduló endotoxinoknak, amelyek gyulladást váltanak ki, a közömbösítését is segítik. Ezért az epesavak a krónikus gyulladásos betegségek keletkezésénél, vagy azoknak a fenntartásában résztvevő folyamatoknak a lassításában és oldásában is segíthetnek, tehát érdemes krónikus bőrgyulladásoknál, emésztőrendszeri gyulladásos folyamatoknál, Crohn-betegség, kolitis, de egyébként ételintoleranciák kezelésében is kiegészítő terápiaként alkalmazni, és mivel vírusfertőzés időszakát éljük épp, ezért nem csak a herpes vírusok kezelésénél, aminél talán leginkább ismert az epesavak használata javasolt, hanem nyugodtan megpróbálhatjuk most, különösen ha valakinek gyengébb az emésztése, ebben a vírusok elleni védelemben is használni, hiszen tudjuk, hogy a koronavírus nem csak légúti problémákat, hanem emésztési zavarokat, emésztési problémákat is tud előidézni. Tehát, hogyha valaki egy kicsit nagyobb védelmet szeretne, akkor érdemes a vitaminokon és immunerősítő gyógynövényeken kívül még epesavakat is használnia.